szenzációja. Igen, én. Én vagyok az az életre szóló emlék, egy bohó és dévaj felhőtlennek ígérkezett testéből. Csak is rám, igen, rám bizonyosan fognak emlékezni. Higgyék el nekem, hogy önök a ma este folyamán ennél még sokkal, de sokkal jobban fognak unatkozni, mert már, mint mondtam, Magos Tamás vagyok, a nagy senki, és én fogok önöket szórakoztatni. Éjjel az ifjú pár! Kedves vendégek, tudom, hogy önöknek már régen volt az ebéd, ezért hát nem árt meg nyomoruknak még egy kis rövid potyabeszéd. Engedjék meg nekem, hogy valójában elmondjam, ki is vagyok én, mint tűr és tagadás, egy házasulandó legény. Mert Magos Tamás azért tisztességes nevem, és általában így bőfékedéssel szoktak megbízni engem. Na de voltam én már lánykérőben is, Isten tudja hányszor, na meg olyan bőlegény is voltam már egy jó néhányszor. És remélem, hogy ma este együtt, közösen egy jót fogunk mulatni. Köszönöm szépen, hogy végighallgattak. Magos Tamás, RTL Klub, Irvától. Éjjel az ifjú pár! Mondom, éjjel az ifjú pár! Halljuk szó, tisztelt vendégek! Nem tudom, hol kezdjem, talán el sem hiszitek, de én bőrrel innen nem igen viszitek. Elmesélem nektek, hogy készült a kaja, na aki eddig jól volt, itt most annak is lesz baja. A sok avasírt a szakásnő hogy tudta kavarni? Egy kézzel a szemét el kellett takarni. Olyan volt a szaga, nem merem mondani, nem akarok kérem étvágyat rontani. De lépjünk át most tovább a műveleti sorba, apró veres hagyma került be a zsírba. A hagymát én magam a Tibor-szállási piacon vettem, mikor az árát kimondták, majdnem rosszul lettem. Na de elég a hagymából, hús is került bele, talán kicsit későn, mert nem láttunk a füstbe. A húsnak állítólag nem volt semmi baja, csak a szakásnőnek a szagától égnek állt a haja. No de most már tovább nem tréfálok, megyek a konyhára, ülök a szerencse lobogó szárnyára, majd jövök jövőre, Péter Pál napjára. Na de mindenek előtt, mindenkor és mindenhol, él az ifjú pár! Halljuk szó, tisztelt vendégek! Megérkeztem én már népes seregemmel. Ott van eszemben. Köszöntök mindenkit kellő tisztelettel. Leves vanetában, kotló, varjú, vércse, mind-mind válogatott hús, higgyék el, megszenvedtünk érte. Sajnos egy kis gond van, aki eddig kóstolta, mindenki rosszul lett, és az orvos ápolja. Gyanús is volt nékem a szakásnő lelkem, túl sovány, túl csendes, de szólni nem mertem. Hát bors van bele bőven, paprika meg só is, néhány csepp sóhajtás, na meg harangszó is. Tisztelt vendégek, egyenek belőle, és én azt kívánom, hogy keményedjen tőle a menyasszonyunk mellett, és a vőlegényünk gyermekteremtő nemes szerkentjük. Így legyen! Megkérem a vőlegényt, legyen kedves felállni. András, állj fel! Kedves András, látod a kezemben ezt a leveses tálat? Látod a kezemben ezt a leveses tálat? Nem hallom. Hát azt kívánom neked, hogy úgy álljon mindig az újasszony lába az ágyba, mint ahogy az a két merőben állnál a leveses tába. De ha nem áll úgy az újasszony lába az ágyba, mint ahogy az a két merőben állnál a leveses tába, akkor csapjál a püspök falatjára és garantálom neked, hogy úgy fog állni az újasszony lába az ágyba, mint ahogy az a két merőben állnál a leveses tába. Itt van hát a leves, mely forró és éget, mint a tűz. Úgy látom, a videós barátom pedig már régóta nem szűz. Jó étvágyat kívánok! Érzik, Nyisd ki, babám, az ajtót, csendesen, mert meghallják a szomszédok. Nyisd ki, babám, az ajtót, csendesen, mert meghallják a szomszédok. Ha meghallják, hadd hallják, úgy is tudja már a világ, hogy én téged szeretlek, hogy én téged soha el nem feledlek. De ha meghallják, hadd hallják, úgy is tudja már a világ, hogy én téged szeretlek, hogy
hogy én tiéd soha el nem feledlek.